A gyertyák évszázadok óta otthonaink meghitt kellékei. Egy romantikus vacsora, egy pihentető fürdő vagy épp egy hideg téli este elképzelhetetlen nélkülük. Azonban egyre több kutatás bizonyítja, hogy a hagyományos gyertyák, különösen a parafin alapúak káros hatással lehetnek az egészségünkre és a beltéri levegő minőségére. A legtöbb kereskedelmi forgalomban kapható gyertya parafinból készül, amely egy kőolaj származék. Bár olcsó és könnyen formálható, égése során számos káros anyagot bocsát ki a levegőbe. A parafingyertyák égése során illékony, szerves vegyületek szabadulnak fel, például a benzol, ami egy rákkeltő anyag, hosszú távon leukémiát és más daganatos betegségeket okozhat. Toluol, ami idegrendszeri problémákat, fejfájást és szédülést válthat ki. Illetve a formaldehid, ami légúti irritációt és hosszú távon súlyosabb légzőszervi megbetegedéseket okozhat. Egy 2009-es tanulmány szerint a parafinból készült gyertyák égése során olyan veszélyes vegyületek szabadulnak fel, amelyek belélegezve hosszú távon károsíthatják a tüdőt és a szívet. Az égő gyertyák nem csak gázokat, hanem apró szilárd részecskéket is kibocsátanak, amelyek bejuthatnak a tüdő mélyebb rétegeibe és gyulladásos folyamatokat indíthatnak el. Ezek a részecskék különösen veszélyesek asztmások és allergiások számára. Egyes tanulmányok szerint a zárt térben égő gyertyák hasonlóan szennyezhetik a levegőt, mint a dohányfüst vagy a kipufogó gázok, különösen ha rossz a szellőzés. A legtöbb illatosított gyertya mesterséges illatanyagokat tartalmaz, amelyek égés közben phtalátokat és egyéb vegyületeket bocsátanak ki. Ez hormonális zavarokat okozhat, és egyes kutatások szerint hozzájárulhat a termékenységi problémákhoz és az endokrén rendszer károsodásához. Ha szereted a gyertyákat, de szeretnéd elkerülni a káros anyagokat, a méviasz gyertyák a legjobb választás. A méviasz a méhek által természetesen előállított anyag, amely semmilyen káros vegyi anyagot nem tartalmaz, biológiailag teljesen lebomló, és a méhészet melléktermékeként fenntartható forrásból származik. A méviasz gyertyák égése során negatív ionok szabadulnak fel. Ezek az ionok képesek megkötni a levegőben lévő szennyeződéseket, allergéneket és port, így javítják a beltéri levegő minőségét. Ez különösen előnyös lehet allergiásoknak és asztmásoknak, mivel csökkenti a levegőben lévő irritáló anyagokat. Valamint a városi környezetben élőknek, ahol a levegőszennyeződés gyakran problémát jelenthet. A méviasz gyertyák lassan és egyenletesen égnek, akár 50%-kal hosszabb ideig, mint a parafingyertyák. Nem kormoznak, így nem szennyezik a falakat, bútorokat és a tüdőt sem. Természetesen kellemes, enyhén mézes illatot árasztanak, nincs szükség mesterséges illatanyagokra. Méviasz gyertyákat régóta használják spirituális szertartások során, mivel a tisztaság és a természetesség szimbólumai. Egyesek szerint segíthetnek a meditációban, relaxációban és nyugtató hatásúak. Én már régóta magam készítem a gyertyáimat, nem használok mesterséges illatanyagokat a környezetünkben. Most pedig vágjunk is bele, és megmutatom nektek, hogyan készíthettek otthon méviasz gyertyákat nagyon egyszerűen. Először is szükségünk lesz méviaszra. Én ezt itt Angliában egy családi méhészettől rendelem nagyobb kiszerelésben. Ez a méviasz természetes és tökéletes alapot ad a gyertyák készítéséhez. Ezen kívül szükségünk lesz még néhány dologra. Az egyik legfontosabb a gyertyatartó. Én ma többek között egy ilyen szép kis üveggyertyatartót fogok használni egy nagyobb méretű gyertya elkészítéséhez, emellett még szerintem fogok egy pár tea gyertyatartót is használni. Szükségünk lesz még kókuszolajra, azért mert a kókuszolaj segít, hogy a gyertya tovább égjen és egyenletesebben. Szükségünk lesz még kanócokra, illetve ilyen ragasztó pöttyökre, amivel rögzítjük a kanócainkat a gyertyatartó aljára. Emellett szükség lesz még ezekre a fapálcikákra, amik majd megtartják a kanócainkat, amikor a méviaszt a gyertyatartóba öntjük. Ezt az üvegkancsót én kizárólag a gyertyáim készítéséhez használom.
Kimérem a kívánt mennyiséget, majd egy fazékba vizet töltök körülbelül félig, belehelyezem az üvegedényemet, amelyben olvasztani fogom a méhviaszt. Ehhez adok körülbelül 2-3 evőkanál kókuszolajat. A víz gőzölésével a méhviasz szépen lassan elolvad. Miközben a méhviasz olvad a tűzhelyen, a kanócokat a gyertyatartóimba ragasztom. Fontos, hogy a kanócokat a tartó aljának a közepére illesszétek, mert így lesz a gyertya égése egyenletes és szép. Ezután rátesszük a fapálcákat a kanócokra, hogy azok ne hajoljanak el, amikor beleöntjük a méhviaszt a gyertyatartóba. A méhviaszunk elolvadt, lassan, de határozott mozdulattal öntsük bele a gyertyatartóinkba. Miután beleöntöttük a méhviaszt, ne mozgassuk a gyertyatartókat, hagyjuk, hogy teljesen megszilárduljanak a gyertyáink. Az én gyertyáim még melegek, így még nem érdemes hozzájuk nyúlni, viszont most a videó kedvéért megmutatom az utolsó lépést. Egy olló segítségével levágjuk a kanócot, úgyhogy kb. 1 cm-re maradjon a gyertya tetejétől. Így biztosíthatjuk, hogy a gyertya égése egyenletes legyen és ne füstöljön. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és ha igen, ne felejts el feliratkozni, hogy még több hasonló tartalmat láthass. Ha bármi kérdésed lenne a gyertya készítésével kapcsolatban, írd meg kommentben, szívesen válaszolok. Köszönöm, hogy velem tartottál, és sok sikert kívánok a saját méhviasz gyertyáid elkészítéséhez.